Szia, drágám! Kitaláltam, hogy mit süssünk ma este. Nem mondom hosszan, végighallgatod? Hallgattam, drágám. Legyen benne egy jó kis könnyű piskóta, jó? Igen, drágám. Legyen benne túró. Azt nagyon szeretem, jó? Igen, drágám. És a tavasz van, legyen valami jó kis könnyű gyümölcs, mondjuk málna, jó zselében a tetején, jó? Igen, drágám. Megvan, kitaláltam. Csináljunk egy jó kis gyümölcsös túrókockát. Na, mit szólsz hozzá, jó? Igen, drágám. Ezt már egy hete is megbeszéltük. Egy hete, hát azóta már 10-szer lesütöttem a szememet, ki emlékszik már arra. Ami a lényeg, hogy ma este mindenkit várunk 7 órakor az Édes Kettes konyhában egy jó kis málnás túrókockára. Hello mindenkinek, aki ott van. Sziasztok! Nagyon szép délután, nincs zene, de belül szól mindig a zene az ember fejében. Na hát, kedves férjem, gyere elő, bújj elő az odútból, mert ott vagy. Jó, nem kell ilyen messzire tenni, tudod, ezek is. Na, gyere. Sziasztok mindenkinek, az biztos, hogy megy? Biztos, hogy megy, persze. És van hang? Van hang, mindenki kezdje el írogatni, hogy van hang, vagy nincs Ez a hang. mániánk. Hát ez a te mániád. Hát nem, hát hogy legyen a hang. Gyere Én biztos, vissza. hogy tessék már, hurrá! Kellemes Humor a időtöltést, lényeg, már minden, itt humor van. a lényeg, az persze. Ennyi. Szóval a lényeg, hogy humor az mindig van, a jókedv és a gyerekvisítása. Tehát azon a napon, amikor mi ezt a csütörtöki estét próbáljuk itt összehozni az én drága férjemmel, akkor mindig történik valami. Tehát most például, ami Marci De mindig a kutyával. kutyával. A kutya is csinált már, meg valamit csinál. Megharaptam Ja, megharapta Marci, de Marci kapott egy C-3PO-s kis tapaszt, és már jobban is lett. Most viszont egyáltalán nem akart fölmenni innen a nappaliból a konyhánk előttről, ezért egy rettentő ordítás, mindenféle zsarolások, hogy ezt kapod, azt kapod, úgyhogy de most elvitte a maga. Ilyenkor... Ezért a műsorváltozás jogát fenntartjuk. Mindjárt megadjám, úgy, ha így folytatjuk. Na, drága emberek, a mai napon láthattátok, hogy egy egészen különleges, és egyébként nehéz. Ez a... Én azt hiszem, hogy a könyvben annak idején most már igen 4 éve lesz. Igen. Megjelent. Azt nem talán közepes nehézségűre állítottak. Közepes nehézségűre, tehát ezt te aztán ki tudja, hogy másnak milyen. Lehet, hogy pikpak. Kocincs velem, kérlek Mit szépen. ünnepünk évesen? Hát például mindjárt a házassági évfordulónkat. Igen, de előtte még, A tejvilág napját. ami mikor volt, Hétfőn. az milyen napra esett? Hétfőre? A dátum szempontjából. Vagy igen, na, szóval értem, mire gondolom. Elsőre? Persze, igen. És akkor találkoztunk mi. És mi van még ezen a napon? Tudom én, hagyjam már engem. A tejvilágnapja. Hát mondtam már az előbb, nem figyeltél? Nem baj, még egyszer mondtam. Ez... Jó, na most nem figyeltem. Na, szóval kérem szépen, tehát az a helyzet, hogy együtt élek egy olyan emberrel, aki ugye a mai kisfilmünkből az derült ki, hogy igen, drágám, tehát rohadtul nem figyel. Nem Igen, figyel, drágám. egyáltalán nem figyel, nem érdekli, amit mondtok. Igen, drágám. Na, a tejvilágnapját ünnepeljük, csókolunk mindenkit. Egyébként én tényleg szeretek tejet inni. Én például ma Megnyugtatja a reggelire kakaós csigát tettem. Tejjel? Hozzá nagy portért. Ebédre túros tésztát tettem tejföllel. És most pedig egy túros süteményt készítünk. Így van, a málnás túrókocka lesz, ahogyan beharangoztuk. Szerintem ez egy nagyon, Hát vagy ki, amire vágja. nagyon klasszikus. Jó, hát én most kockának hívom, mert mi kockára fogjuk készíteni, vagy négyzet alakúra, ugye? Igen. Nagyjából. Igen. De aztán végül egy kerektortát fogunk felvágni. Elmondtam, hogy már kész van. Na, mindegy, hagyjuk is. Viszont ami sokkal fontosabb, hogy milyen összetevői vannak ennek, és ez a mai nap tényleg egy kicsit a tejvilág napjával foglalkozunk.
Én nekem ez egy teljes újdonság volt. Én a túrót ismerem, de én nem tudtam, hogy a túrónak különböző, hát tudom, hogy vannak különböző fajtái, például szerintem Magyarország kimondottan egy túró nagy hatalom. Sőt, ugye a rögös túróról is fogunk beszélni, a rögös túró kimondottan, kizárólag csak hazánkban érhető el, tehát Németországban, Ausztriában, vagy a déli mediterrán területeken, itt általában krém túróval találkozunk, de ilyen rögös túróval itt Magyarországon, illetve esetleg még szomszédainknál találkozhatnánk, ami egyébként, segíts, vagy javíts ki, ha rosszul mondom, nemzeti oltalom alatt áll, tehát hogy nem hungarikum, de a nemzeti értéktárban fölvették, mint az Európai Tanács. Igen, de hogy egy kicsit, hogy mi az a rögös túró, tehát most persze tudjuk, így néz ki, ilyen nagyon nagy darabos túró. Ezt egyébként az első világháború után fejlesztették ki, vagy nem tudom, akkor szabadalmaztatták a rögös túrót, mert rájöttek, hogy így sokkal tovább eltartható egyébként a túró. Tehát jobb az eltarthatósága, ha ilyen nagy rögökben van. Úgyhogy még egy nagyon fontos dolgot, ne szaladjunk előre. Ne szaladjunk előre, de egyszerűen nem bírja viselni, hogyha valaminek utána olvasok. Itt vagyok. Hát, mert hogy igen. ma is lesz nyereményjáték. Ja, nyereményjáték, igen. Sorsolni fogunk. Így van, sorsolni fogunk, ki fogjuk sorsolni a tortát, úgyhogy nagyon figyeljetek, miket mondunk, mert erre fogunk rákérdezni. Elfelejtetted? Nem felejtettem el. De miért ne balhatnád be, hogy elfelejtetted lekapcsolni a telefonot? Bármi lehet. Mert én például elfelejtettem. Nem. Én a tiédet lehalkítottam. Lehet, hogy az enyémet felejtettem el? Na, tehát ez biztos, hogy nem lesz a kérdések között, de... Ki halkítottad a telefonja, és ki nem? De figyeljetek meg, például tudjátok-e, hogy ez a szívecske, megmutatom itt a Facebookosoknak, ez a szívecske tejszív logó, ez pontosan mit is takar? Hát most... Te tudod? Igen. És most elmondod? Hát most el kéne mondanom. Mondd már el akkor. Mondd már, milyen jó, hogy a lenti képet mutatod, és nem a Bárba kerültél te? Ha ameddig kitalálod, addig elmondom, hogy aki nem tudta volna, mutatom ide is, hogy ez a rögös túró, és ez a rögös túró, hogy 1 kiló túró, az 6 liter tejből készül. Ki segítselek? Igen. Szóval a tejszív logót a tejtermék tanács tulajdonképpen egy védjegye. Ez jelképezi azokat a magyar tejtermékeket, akkor mit szivatsz, ha tudod? Minőségi akkor magyar tejtermékeket. Mit hagyod, hogy itt szaladgáljak a hát én nem mondtam, hogy szaladgáljál. Te akartál szaladgálni jobbra-balra. Jó, kezdjünk bele, csapjunk bele, vágjunk bele. Mi kell ahhoz, hogy túrós, mert én elmondtam egyébként a kisfilmben, mi kell ahhoz, hogy málnás túrókockát vagy túró tortát készítsünk? Hát el kell menni a cunkrázta. Nem. De először is kell egy piskótát csinálni. Nem sütöm el mindent, múltkor se sütöm el. Ezt elsütöd. Lehet, hogy még sok minden mást is elsütsz, de ezt mindenképp elsütöd. Na, hát akkor süssük meg a piskótát. Halka hang, valaki azt mondja. Halka hang, akkor föl kell Pedig higgyétek el, még mikrofonunk is van. Így van, és megpróbálom hangosan beszélni. Picit most félre fogom tenni a túlot, mert a piskótát fogjuk elkészíteni. Ez egy egyszerű tojásos piskóta lesz. Amihez nézem, hogy ki mit ír. Sziasztok! fogunk használni tojássárgáját, tojásfehérjét, lisztet, keményítőt és étolajat. Először is kérlek szépen, hogy váltsatok rá. Váltok, csak nekem nagyon zavar, hogy azt írják, mert mindenki azt írja, hogy halka hang. Mindenki azt írja, hogy halka hang. Hangot kérek. Nagyon halka hang. Nekem is nagyon halk. Hát, van akinek meg hang. Kicsit a tojást ellazítottuk, tojás sárgáját habverővel ellazítottuk. Én előre fölvettem már a tojás fehérjét. Igen, mert... azt mondtad, hogy ne zajongjak. Igen, és pontosan ezt hogy is kellett fölverni? Tehát mi a metódusa? Ez most melyik? Cukorral? Ez sima kristálycukorral van fölverve egy nyilván nem annyira kemény tojásfehérje, mint amit a múlt héten készítettünk, és
És ezt most el fogom keverni a tojás Ádám, hangosabban beszéljen. Ádám mellette nem mer már hangosabban beszélni, mindig leoltasz, hogy hogy így meg úgy meg amúgy. Szeretem a mi nézőinket. Rossz helyen van a pára elszívó. Gyerekek, hát ez a konyhánk, hát kinek nem tetszik, építesse át. A tojás sárgát egy kicsit a fehérjével ellazítjuk. De nem baj, most szétverted? Ez nem, most nem probléma. Most nem probléma. Most mert nem probléma. vertem szét. Most fogom hozzáadni és arra kérem bájos segítőmet, hogy szépen, Ugye? Mit szeretnél? óvatosan, Keverjem el? Nem. Majd szólt pedig. hozzá a lisztet. És nem kell szitálni? Már Csak átszitáltam, egy ha picit, megnézed. picit arrébb hoznád, hogy a Persze, Isten is hát lássák. hogyne. Már átszitáltam a lisztet Igen? a keményítővel, úgyhogy kérlek szépen óvatosan szórjunk bele. Ez a mi piskótánk. Ez egy sponge cake, ugye? Képzeljétek el, amikor cukrásziskolába jártam, akkor angolul is meg kellett tanulni egy csomó mindent, ami egyébként nem tök jó volt, mert elvileg a cukrász végzettségem jó Angliába is. Tehát, hogyha nagyon beüt itt a gebasz, és már semmit nem tudok csinálni, akkor megfogom a családot, és Ádámmal együtt kiköltözünk a ködös Albionba, vagy a ködös Brötányba. Én nem megyek sehova. Viszont az olajat azt De a hiszem- magyar tejet és magyar túrót Viszont, így van. A olajat kéne egy csorkast hozzá a masszánkhoz. Ez olaj? Így van. Nem vodka miatt azt gondolom. Meghúzom egy kicsit. Erre meg most egy picit ezt átváltok, hogy lehessen. Így az oszik. Így. Egyébként általában minden csorgatást inkább a széléhez, Így ugye? van. Nem a Közepébe, Így, hanem így. csak várjál, ez most nem látszik. Itt. Tehát inkább ide a széléhez csorgassuk. Jó, szuper, Jó. köszönjük szépen. És akkor Egyébként én ezt soha nem raktam még például a piskótába olajat, most jut eszembe. olajat, vajat. Lehet, hogy vagy. De a vajat is olvasztott formában? Persze, Egyébként persze. mitől függ, hogy olajat vagy vajat teszünk? Hát valójában semmitől. Tehát lehet ebbe vajat is rakni. Olvasztott vajat, olajat. Ez a recept valójában most. Ilyet húzom. Na. Most jön az elkenés? Most elkenődünk, most nagyon elkenődünk, Elkenni. bár most már elvileg hangban. Ettől mindig megölök, mindig étesen leizzadok ettől. Igen, látom, hogy nem bírsz. Arányokat lehet-e tudni a piskótához? Persze, már mondom is. Ebből nem tudja a cukrát. Figyelj, Jó. Nem izé vagyok én számítógép, azért nagyon. Hát nem a számítógép. Olvasd fel a receptet, tessék. Olvassak. Egyébként hát nem úgy. Egyébként ott van. Piskóta alap. 80 g tojás sárgája. Ez ma egy ilyen... Versben mondható, versen. 120 g tojásfehérje. Egy tojás, az hogy is van arányaiban? Nem tudom. Tehát mennyi benne a tojás sárgája és a tojásfehérje? 3 deka fehérje, 2 deka sárgája, ami 30 g fehérje, 20 g sárgája. Igen. 80 g kristálycukor, 20 g olaj, 75 g liszt és 55 g búzakeményítő. Igen, és ha tovább olvasod a receptet, mert szerintem azt próbáltad itt jelezni, hogy hol van a keményítő. Mert a piskóta alaphoz van írva. Nem az, hogy már én a lisztre rászikáltam, azt hittem, hogy azt kerested, hogy mikor rakjuk bele. A lisztet és a búzakeményítőt összekeverjük. Én ezt már az elején megoldottam. Csodálatos volt. Bár ezt elfelejtetted elmondani. Köszönöm szépen, hogy felhívtad a figyelmet. Mindenkitől most elnézést kérek. Hát igen, mert így otthon várják a drága háziasszonyok, és házi urak, hogy feljöjjön a piskóta, és egy kis nyomorék lesz ott bent. Egyébként a keményítő, az végül is mit csinál, mert az nem... Stabilabbá teszi. Miért kell, hogy stabil? Miért? Segíti, hogy a... Rossz a lelki állapot a piskótának, és stabilabbnak igen, kell nagyon lenni. sokáig be volt zárva ő is. Nem, valójában ez Várjál, azért jó. nem mutatom, hogy hogyan kenegetsz.
az a baj, hogy ez nem a megfelelő készülettel, hanem másokat nem tudom. Most egy emeletes kenőkés kellene. Hogy Hangosabban beszélj és lassabban kérlek. emeletes kenőkés kellene a tepsihez, Na. de valamiért elraktad múltkor az emeletes kenőkést. Nem is tudtam, hogy van emeletes kerülkés. Van emeletes Az kenőkés. egy pillanatot, állj meg, jó? Tehát, mert oké, hogy te ezt ilyen gyorsan csinálod, de muszáj ezeket elmutogatni, megmondani. Az emeletes kenőkés De az, meg kellett. Na, amikor itt be van hajlítva, most megpróbálom így megmutatni, és van benne egy ilyen törés. Ugye? Mert minden ilyen tepsinek van egy pereme. És azért kell emeletes, hogy ne ilyen félbénán kenegessük, hanem rá tudjunk feküdni. Ugyanez nem csak az hosszabbak. Már nem a piskótára. Itt is mutatom, ugyanez csak egy kicsit hosszabbak. Tehát így ezzel még el lehet egy picit Dolgozni? igazgatni. Így Erről van. leszeded és akkor... Persze. Ó, hát én is csináltam valamit. Tudod, megint megnézem a fogamat, hogy jól néz ki benne. Szóval keményítő azért kell bele, mert a lisztnek nem mindig egyenletes a sikértartalma, és a keményítő Mi az a kicsit- sikertartalom? Az a baj, élelmi anyag-ismeretben nem mindig voltam olyan jó. A sikértartalom... Biztos csajoztál, amikor az az óra volt. Mentél mindig ki a büfébe, aztán szédítetted a lányokat. Én? Csak így Dehogy. lehetett. Dehogy. Így dehogy. lehetett. Én biztos vagyok benne. Tényleg csajoztál? Soha. De most komolyan. Soha. Én nem az a fajta srác vagyok. Figyelj, nem vittél túró rudit a lányoknak? Vagy Nem. azt nem mondtad azt, hogy meghívlak, figyelj egy ilyen talponálóba egy Nem, mögre, én mindig melléjük álltam a lányoknak. Tényleg azért milyen mákja van, nem? Hát neki mindig jó volt a belátás-kilátás, ugye? Hát ennyi. És akkor most jön az, Hogy berakjuk. hogy hány fokon és Hány percig? hány percig égetjük el. Minden múltkor a fekete földre. Jó, ez Na, nagyon- 180 fokon egy 15 perc alatt sütjük meg a piskótánkat. Ne tévesszem meg, én most 160-ra rakottam. Mert a mi sütőnk egy picit erősebben süt. Hangosabban mondd, hogy a mi sütőnk erősebben süt. A mi sütőnk erősebben süt. Tényleg olyan, mintha ordibálnék. Már keresem a megoldást az újabb kütyűre, hogy tényleg tökéletes legyen a Mikroport. Van, tehát... Dobjuk össze a családnak, mert nagyon drága. Mit kerestem most? Mit akartam csinálni? Nem mit tudom. akartam csinálni. Egy keverőtámlat szeretnék elővenni, most meg összeállítjuk a krémet. Igen, mindig így szokott lenni a munkamegosztás. Én itt állok a pultnál, Ádám keresi a keverőtálat, én meg így nézelődöm a nappali Nagyvilágban, felé, igen. meg az étkező felé. Mi van ott vajon? Kinézek az ablakon, na hát itt egy keverőtál. Mi jön most? Most összeállítjuk a krémet, ezt az előbb elmondtam, nem figyeltél? Csak kíváncsi voltam, hogy te magad figyeltél-e saját magadra, hogy Most most kivételesen, igen. Most képes, igen. Egyébként én imádom a tejtermékeket, most tényleg nem azért, de és egy tök egészséges dolog, pedig tudom, hogy jó, mindennek megvan ugye, hogy mértékkel, meg így úgy, amúgy én laktózérzékeny vagyok, de hála Isten föltalálták már ezt is, úgyhogy vihatok, ehetek egy Így csomó van. fajta tejterméket, Így van. amit szeretnék. Sőt, hát ugye az érett sajtokat például a laktózérzékeny is fogyaszthatják, mert azt már lehet, mert hogy ott már lebomlanak olyan enzimek, amit egyébként nem zavarja a laktózérzékenyeket. No, összeállítjuk a krémet, ebben lesz túró, joghurt, porcukor, citromhéj, méz és tejszín, és az egészet egy kis zselatinnal fogjuk megfogatni. Akkor először a hőgős úton a rögös túrót betettük. Hajós úton, a hajós túró. Hozok egy kanalat közben. Milyen napot volt Egyébként nagyon jó napom volt, nagyon sok mindent csináltam, de már fel nem tudnám idézni. Például mentem és beszélgettem vele telefonon, nem tudom, milyen nem voltál. Hát jó, hát az egy néhány másodperc volt Egy csak. pár óra. Amit mondtam. Hát igen, azt mondtam. aztán visszahívtál megint, akkor megint mondtam. Mindig úgy elszaladnak ezek a napok, annyi minden történik, és mindjárt vége a iskolának, amivel ugye semmi nem változik, mert a gyerek akkor is itthon marad. Jönnek a táborok, meg azért igenis elmegyünk nyaralni. Akkor is, csak azért is, nyaralni fogunk. Te hol mész nyaralni? Nem véletlenül találkozzunk. Porcukor. Porcukor. Egyébként most tényleg csak nem azért okoskodjak, de De azért. a cukoroknak is megvan a maga tisztasági fokozata.
és csak úgy jelzem, tényleg szóval nem a okostojáskodás miatt, de például a porcukor a legkoszosabb, ugye a cukrok között. Van egy ilyen, tehát most nem úgy koszos, hogy Ja, értem, mire gondolsz. vannak Igen, és a benne. kockacukor pedig a legtisztább. A mokka kockacukor. Egy csipet teszünk minden édességbe. A legkisebb. Tudjátok, van a nagyobb kockacukor, van a nagyon pici kockacukor, és az a legtisztább minőségű cukor. De hogy mi? Biocitrom. Jó. Biocitrom, hé. Igen, ezt így szeretnéd, hogy... Igen, old meg így, hogy így húzogattam, mit csinálok. Ez a trükk, ez a mai trükk. Ez egy ilyen játék. Hova megy, ide megy, oda megy. Klau, a krémből miből menjünk? Ezt is olvasd föl, légy szíves. Basszus, becsuktam. Tihanyi Ildikónak készítettük. Igen, ez ilyen fodrászkémnek. Én azt hiszem, hogy a 108. oldal. Ja, még ezt is tudod. Hozzád Rendes. megyek. Nem tévedtem. Nem? Tévedtél? De ott kezdődik. De nem sokat, mert a 112. Hmm. Ez a 4 év, ami összeköt minket már azóta. Lehet, hogy akkor a 108-on volt, csak 4 év alatt 4 oldalt ugrott. Összekeverjük a krémünket. Túrókrém 280 g túróból, 150 g natúrjoghurtból, 70 g porcukorból, 50 g méz, 1 darab citrom, 10 g porzselatin, tehát a citromnak ugye csak a héját használjuk, 50 g víz, 250 g habtejszín. Azt még nem vetted föl? De fölvettem a Oh my habtejszínt. god! A tejszínhabot is felvetted. Csodálatos. Na most a porzselatinnal az a helyzet, ugye azért van 10 g porzselatin és 50 g víz, mert 5-szörös mennyiségű vízben hidráljuk a porzselatint, ez a hidra, és majd ezt fogjuk megrendíteni ezt mutasd meg, oda is légy szíves. oda is megmutatom, tessék parancsolni, és ezt fogjuk majd a mikróban felolvasztani. Hú, ezt mennyit olvasztottam a cukrászdában, amikor Mennyit? ott voltam Na, gyakorlaton. Nagyon sokszor. Csak ott ilyen És már kisült van. a piskótánk. Na várjál, mert ezt most egy pillanat. Igen. Most ott egy tök más formában van. De most ez hogy? Hát hiszen azzal még sül, meg kihűl, ezért én már előkészültem egy piskótával, de amit nem majd lehet délután így- megsütöttem. De nem lehet így átugrani. Ezt nem lehet így átugrani, mert én jövök. De nem te csináltad. Tök mindegy, de én jövök. Tehát, Hát igen, olvasom, mit írnak. tehát, amint láthatjátok, ez már formára vágott piskóta. Elvileg, nem? Hát szerinted? Vagy így is lehet sütni, hogy ilyen papír... Nem, formára van vágva. Na azért mondom, tehát van, ugye, ha most így megpróbálom megmutatni ide, meg megpróbálom megmutatni itt a Facebookon, láthatjátok, hogy ez ugye, ebben a kis fém keretben van, és miért kell bele ez a papír, mi hogy hívják ezt? Hát mi töltős papírnak hívjuk, Töltős papír. de kartonnal is meg lehet oldani, vagy ha valakinek magasabb falú torta formája van, akkor nem kell bele a papír, pontosan azért, mert alacsonyabb a keret, a töltős keretünk, mint amennyi krém bele fog kerülni, ezért. Nem, mert most valaki írta, hogy hogy te milyen rendes ember vagy, mindent megteszel azért, hogy ne zavarjál a robotgéppel, tehát hogy előre. Ezt írták? Igen. Na, Hát van igyekszem. erre egy viccem, természetesen nem az Ádámra vonatkozik. Azért barátnőmmel beszélgettem valamelyik nap, és éppen előtte egy picit összekaptunk Ádámmal. Mikor? Nem tegnap, még előtte, vagy nem is tudom, és mondta nekem, hogy te figyelj, ez az Ádám egy kincs. Mondtam, igen, most megyek épp a kertbe, láss. Hát, ha megtalál valaki, mi? Erre azt mondja, Kösz szépen! volt még jobb vicc, tehát ez amikor véget ér a karantén, és a barátnő átmegy a másik barátnőhöz, és mondja, férjed hol van? Ott van kint a kertben. Kimegy, azt mondja, te figyelj, feltudtam az egész keret, nincs, az sem mélyebbre. Hát figyelj, ha engem el akarsz társadalni, akkor tényleg nagyon mélyre kell, szerintem szóljál valami építési vállalkozónak, hogy a markológépre jöjjön. Engem annyira bánt ez, hogy ilyen halknak mondják valakik, és ez olyan Nem tudom, Ádám nem suttog. tudom. De nem suttogok. Hát én most hangosabban beszélek, nem tudom, hogy mi van. Kihúzzam azt, és hát halkoljuk meg. Nem tudom, próbáld meg, hát ha. Én addig kiveszem a előre felvert tejszínhabot a hűtőből. Nagyon fontos. Bocsánat, most kérek szépen a Facebookosoktól egy hangpróbát, kihúztam a mikrofont, amit nagyon sok pénzért megvettünk, és lehet, hogy nem most. Hát lehet, hogy nem jó mikrofont vettünk. Na valaki írjon már valamit. Jó, írjátok meg, hogy most jobb a hang. Na, Szóval a Instának mutatom, igen, hogy ez egy ilyen lazára felvert tejszínhab.
És elvitted? Mondom vissza. Ami nagyon fontos, most visszajövök egy pillanatra, csak egy pillanat, ne rakjad rá, hogy hadd mondjak valamit. Igen. Nagyon sokszor, lehet, hogy már ezt mondtam is valamelyik videóban, de azért azt még elmondom. Nagyon-nagyon sokszor próbálkoztam tejszínhab veréssel otthon. És nagyon sokszor oda jutottam, hogy rohadt hosszú ideig verte a tejszínhabot a gép, és egyszer csak vaj lett belőle. És akkor egyszer az Ádám azt mondta nekem, hogy akkor még, vagy nem is, vagy azt mondtam, összekerültünk, és akkor nem próbálkoztam sokáig, és akkor mondta, hogy nagyon egyszerű oka van. Csak hideg tejszín. Jéghideg tejszínt lehet felverni tejszínhabban. És minimum 30% zsírtartalmú tejszín, de inkább 33-35%-os zsírtartalmú tejszínnel dolgozunk. Az fog rendesen felverni. Tökéletes a hang, tökéletes a kép. Tökéletes. Hát ennyit erről a mikrofonról, hát ezt majd... Hát likvidáljuk. Na, tehát ugye összekevertük a túrót, a joghurtot, a mézet, a citromhéjat és a porcukrot, most hozzáadjuk a tejszínt. Váltok. Addig kérlek szépen. És nem baj, hogy ez ilyen nagy, ez a túró benne? Tényleg Nem. ilyen marad? Ez ilyen fog maradni. Tehát azért ez... Jó, ezt de szerettem, volt gyerekkoromban, hát ha valaki emlékszik rá, a menzán lehetett, mindig hoztak valamilyen túrókockát, de valamilyen rózsaszín volt. De hogy vajon miért, azt nem tudom. Rózsaszín nem pucskockára gondolsz? De nem puncs volt, nem, mert túrós volt. És ilyen nagy túródarabok voltak. Akkor lehet, hogy valami gyümölcs volt, és a gyümölcs benne leveteresztett, és attól lett gyümölcs, a 80-as években, ugyan már, hát amikor a Felszab téren 80-as években is volt málna. Hát neked volt málna ott kint a cukrászdába. Hát raktam a nyelvemről. 80-as években. Nem is emlékszem, mi volt annyira. Hát én ott álltam sorba a Felszab téren, karácsonykor banánér, malacsér. Jó, de hát nem rózsaszínről volt szó, nem sárgáról. No, óvatosan elkeverjük, utasd kérlek, a túrót a tejszínhabbal. Igen. És kérlek szépen, hogy a forró zselatint, azt kérlek szépen csurgasd. Ide? Nem, bele. Megijedt. Nála sose lehet tudni. Megijedtél. Ezt is lassan. Jó? Egy nagyon egyszerű oka van, hogy tökéletesen elkeverődjön. És ne ilyen csomókba jelenjen meg, amikor majd kihűl, amikor majd termed a zselatin. Ebben miért nem zselatinlapot használ az ember egyébként? Mert a zselatinlapot egy meleg közelébe fel kell oldani. Igen? De azt is meg lehet egyébként, hogy a zselatinlapot vízbe beáztatjuk, és ugyanúgy, mint a zselatin keveréknél, mikróba felmelegítjük. Most megpróbálom úgy önteni, hogy látszódjon a kamerába, de az a baj, visszafelé béna vagyok. Ráhalmozzuk a piskótát. Hoppá! Semmi baj! Úristen! A hollóház! Valaki azt írta, hogy most nagyon nem fog szeretni, hogy hogyha nem tart eléggé a tejszínbe, egy kis hapfix-szel. Most jön és nem fogsz villámokat szórni? Hát a hapfixben nincsen semmi Nincs? más, mint zselatin. Jaj, de jó, mert mi az ellenségei vagyunk a növényi habnak. Én nem tudom ki, hogy van vele. Ádám gyárilag halk. De ki írja ezt? Kis Petra. Petrának nagyon igaza van. Hát csak Petra nem volt valami komádod. Petra nem volt gomád. Én tényleg gyárilag halk vagyok. Miért nem vagyok gyárilag halk? Nem, te motyogsz. Jó, hát Gyere már arrébb, mert nem látom. ezért lettem cukrász és nem színész. De nem baj, mert így nagyon szeretjük, remekül motyog. Tehát ember nem motyog úgy, mint ahogy ő. Mit kezdtem el mondani? Nem tudom. Ja igen, ezek a növényi habok, nem is mondom ki a nevét, meg véletlenül se gondolja bárki. Tehát Hulladékokat azt akartam. Hulladékok. Tehát az állati tejszínből lehet finom tejszínhabot csinálni. Tehát, hogy nincs mese, annak tök más íze van. A növényi tejszín az ugye fölragad a sájpallásra, és egy napokig úgy egy ilyen filmréteget képez. Sipos Péter barátunk egyszer, mikor mentünk ugyanarra a fagylalt versenyre, amint te is voltál, de előtte még jó pár évvel ezelőtt, én mondtam, hát nincs olyan, hogy növényi tejszín, hát nem mennek oda a napraforgóhoz, és nem fejik meg a napraforgót, tehát hogy... De megpróbálják. Így van. Ezt ilyenkor, amikor ezt betöltöttük a formába,
be kell tenni a hűtőbe, de javasolt inkább a fagyasztóba. Bocsánat, egy picit megmutatom ide is. Mutasd meg oda is, ide is. Így. Most jön a zselésítő anyag. hát tulajdonképpen nem erre a tortára, mert ennek ugye még húznia kell. Picit mellett forgatom ezt. De azt mondom, kedves Klaudia, hogy ezt egy picit ide elhelyezzük, hogy ne legyen nekünk húzba. És készültünk egy másik tortával. Addig én mosolygok. Elődök, nem látszik semmit, elvettem a képet. Készültünk egy másik Visszaadom a tortát, képet. Így van, és erre most... No, de hát ez biztos nem te kented, mert ez nagyon hepeópás. Te voltál? Nem, de igen. Tessék. Ez nem baj, hogy fagyott már? Nem, sőt. Egyébként jobb, hogyha fagyasztott gyümölcsből csináljuk, mintha élőből? Nem, lehet friss málnával is persze. Jó, Csak ez én fagyasztott már. Most nem hoztam friss málat. Ja, nem. És akkor így körbe ki kell rakni vele a tortát szépen. Egyesével? Hát ugye ennek az a lényege, hogy szépen, nem tudom, így rászorom. Akkor nem lesz szép. Olyan, hogy te ma akar úszni. Nem akarom én megúszni, csak tényleg valaki írta, hogy elalszik. Mondjuk egyébként szerintem biztos az ismerőség. Biztos szivatnak a cukrászok téged. Miért? Hát, hogy ilyet írnak, hogy el. Tessék megnézni, mi az én oldalam, a rusztikus türelmetlen, Az. és Ádám a svábos katonás. Ádám már csak ilyen. Igen, ez tök érdekes, hogy például ez a rögös túró, ez is vámos? nem, a németek ezt az első világháború után tőlünk vették csak. Igen, de náluk nincs is egyébként most. Ezt tudom, ezt elmondtad már, nem is erről Tudom, van én szó. figyeltem. Igen, hozok még egy kis. Szerintem elég, Muci. Muc, nézd, elég. Mondom, elég! Ezt már remélem jól hallottam. Nem elég, mert foghíjas. Ezt a tortát ki fogjuk sorsolni, Ja. hogy legyen rajta már Ja. a bőséggel. De megint a elszívó mögé vagy. Ádám megint száműző lett az elszívó mögé, így van. Na, most már jó. Picit lenyomkodjuk. Igen? Igen. Hogy egyenletes legyen nagyjából, tehát hogy Igen. hogy a teteje ne lógjon ki sehol? Igen. Most éppen, hány fokra kell és ezt hogy csináltad, mert hirtelen oda került egy piros folyadék. Hát ezt úgy csináltam, hogy a közértek polcairól levettem a piros instant zselét, a saposat, és elkész, megfőztem a zselét. Ezt utána úgy fölmelegítettem, olyan melegre, hogy maradéktalanul felolvadjon benne a zselé. Majd hamarosan egy kis kancsó segítségével rá fogunk szépen csurgatni a tortánkra. És azért kell, hogy minden sűrűbben rakjuk És nem fog a műanyagkancsó megolni? Nem fog a műanyagkancsó megolni. Azért kell minél sűrűbben rakni a málnát, hogy amikor majd szeleteljük, akkor... Várjál, még nem csak. Hogy amikor szeleteljük, akkor ne ilyen nagy zseli darabokra harapjunk rá. Ezért raktam én ilyen szorosan, te meg olyan foghíjasan. Ennyi. Jó, de én például szeretek zselé darabokra Jó. ráharapni. Harapdáljál. Én Csak hátrébb úgy. megyek, mert ez iszonyú veszélyes mutatvány. Ezt csak védőhálóval lehet csinálni. Szépen rácsorgatjuk a zselét. Egyébként tényleg a túra az egy fantasztikus alapanyag, mert annyi mindent lehet belőle készíteni. Sósat, édeset, például nagyon finom körözöttet, nagyon finom rákóczi túróst, túrós táskát, túrós pogácsát, és még tényleg rengeteg dolgot. Egy kérdés, ez a forró anyag nem olvasztja fel az alatta levő... Nem, mert rögtön rához. Hadd kérdezem, hadd mondja még a mondatot. Tehát nem olvasztja föl az alatta levő réteget A torta réteg? Igen. Igen. Ha előfigyeltél volna, elmondtam, hogy hűtőbe dermesztjük, de leginkább fagyasztóba, és amikor a fagyos tortára rárakjuk a fagyott málnaszemeket, és rántjuk a forró zselét, ezért nem fogja megolvasztani a túrót. Önök szerint egy 10-es skálán szerintetek mennyire idegesítő
amikor valaki azt mondja, hogy előbb figyeltél volna? Szerintem nagyon. Én 22-re szavazok. A 10-es skálán. Igen. Na hát valójában ennyi. Ennyi Ö, volt. Most Most ő? a Tesszük játék? föl. Igen, a játék. Na, Tehát akkor ez a torta, amit hónap el lehet vinni Érdről. igen. Tehát tényleg olyan játszon és olyan lelkes vállalkozó küldje a helyes megfejtés majd, aki Érdre el is tud érte jönni a cukrászdába. És akkor meg is kérdezem, föl is teszem a kérdést. Mit jelképez A tejszívlogó. a tejszív logó? Tehát ez a tejszív logó, elmondtuk az elején, mit Ott a Facebookon jelképez? is mutasd Mit ki. jelképez? Na, vajon 10? 10 mi? 10-es skálán 10-es. Ja. 10-es, annyira 10-es, gyönyörű. köszönöm, ja, hogy igen, kicsit később jönnek a válaszok. Hogy nem magyar tejet fogyasszunk. De valami hasonló egyébként. Igen, a tejtermékekre vonatkozik, így van. Tehát ez fölöleli, és nem fogadjuk ezt el? Hát végül is. Még nem. Még A nem. tejvilág napja? Lehet, hogy egyébként mi sem mondtuk el elég érthetően. Jó, akkor egy egyszerű kérdést tegyünk föl, jó? Megengeded? Nagyon gonoszak vagyunk. Mikor van a tej világnapja? Egyébként valaki válaszol. Na, bocsánat. Minőségi hazai tejtermékeket. Igen, így van, bocsánat. Sebestyén Felicia lesz a szerencsés nyertes, aki elviheti holnap Érdről ezt a málást Ó, újtották. és pedig a Tóth Novák Hajni is nagyon hosszan válaszolt. Figyelj! Osztozzatok, gyertek mind a ketten. Akkor most, mert az Insta volt. Igen, az Insta volt. ez egy instás nyertesünk, akkor legyen egy Facebookos ez Mert a hogy- Hajni, tehát akkor még egyszer visszatekerem, Tóth Novák Hajni is nyer, Mert hogy ezt a tortát azért hoztam, hogy hogy felvágjuk. megmutassuk, hogy valójában hogy felvágjuk és megkóstoljuk. De kérdezlek én téged, drága feleségem, Odaadjuk. odaadjuk így Novák Hajnát, Persze, ugye? nem, hogy már megeztük mi itthon, aztán És akkor most 2 tortát is kisorsoltunk. Na, igen. Egy az Insta követőink között és nézőink között, egyet pedig a Facebook nézők között. ehhez nekem nincs közöm, de az Ádámnak van, és ezért viszont én a szívemet is odaadom vele, hát nem adom. Csak hogy jó. Tehát, hogy úgyhogy ez is jó. Úgyhogy van egy nyertesünk, csak pont nem láttam, hogy hívják a hölgyet, de majd visszatekerészem. Írjon nekünk az Instán egy üzenetet, és akkor rögtön fölveszik fel a kapcsolatot, Igen? mert tudja, hogy ő nyert, mert hiszen mondtuk a nevét. Mondtuk, igen, mondtuk. Mondtuk. Mert itt a Tóth Novák Hajnát igen. megvan, így van, vele is fölveszik a Ezért kapcsolatot, és megpróbálok holnap, visszatekerni, hát ha megtalálom. holnap, Akkor úgy nem motyog. na hát akkor Nem, ez egy másik. Pillanat. Én Pedig van. lázasan figyelek, addig Igen, Sebestyén Felicia. Sebestyén Felicia és Sebestyén Tóth Novák Felicia. Hajnalka. Jó. Holnap várlak benneteket Érden, Erre picit a vissza. Balatoni út 61 szám alatt, reggel, nem 6-tól, jó? De azért 6-tól, de 8-tól? 9-től. 9-től. Jó. Drágák, ez volt a mai, hát megérdemlünk egy kortejet. Csönd van fönt, csönd honnan a gyerekszobában. Szerintem. Menjünk el, moziba. Ja, még nem nyitottak ki. Nem baj. Akkor egy teívóba, nem tudom, valahova menjünk el, csak 2-esben. El kell mennünk a jelen? Édes 2-esben? Hát egy csillagon. Hát jövő héten mindenképpen Igen. elviszlek valahova. Hova viszel? Hát csak nem mondom, hogy most elárulom, hát akkor meglep, akkor nem lesz meglepetés. Na, szóval köszönjük, hogy ma is velünk voltatok. Hamarosan föl lesz Facebook oldalunkon a recept is. Ígérem, hogy jövő héten nem fogok motyogni, hangosabban fogok beszélni, és azt, hogy mit fogunk készíteni, azt még majd egyszer csak kitaláljuk. Tehát, ahogy említettem, a férjem egy kincs, vagy egy angyal, de még él. Igen, drágám. Igen, drága. Szép estét, sziasztok! Sziasztok, köszönjük szépen, hogy ide látogattatok. Kapcsolod le, mert én is